A Mideo Multifort M-Freeze óra különlegessége nem csak a számlapjában rejlik, melyet egyébként világos kék színátmenettel rendelkező szaténcsíkok borítanak. Az órajelöléseket szuperluminova bevonattal láttak el, valamint 3 óránál a hét napjait és a hónap napjai jelennek meg. Az órát működtető kaliber 80-as automata szerkezet több újdonságokat is tartalmaz, melyet egy 10 bar vízállóságú acélházban találhatunk. 80 órás járástartalékkal bír, a billegőben lévő hajszárrugót már egy titánium alapú mágneses erőnek ellenálló speciális hajszárrugóra lett lecserélve, a fordulatszabályzó kikerült belőle. Ugyanis a gyár lézerpontossággal állítja be az összes szerkezetet, utólagos pontosításra nincs szükség. Szíja hosszanti csiszolású acélszíj, zára pillangózár mechanikával rendelkezik. A szíjat akár otthon is könnyedén lehet cserélni az Easy Change technológiának köszönhetően. A Multifort M-Freeze igazi hűsítő lehet egy forró napon. Az óra ára 381 000 forint. Ha élőben te is megnéznéd ezt a különleges számlapú órát, várunk szeretettel Szegeden, az Árkádban lévő üzletünkben.